Aki nagyon éhes, és már be is akar kóstolni az udmurt kultúrába, konyhába, ott az asztalon találja az udmurt hagyományos perepecs nevű ételt, süteményt. A saját maga által készített káposztás csemegét kínálta Olga Urasinova a közönségnek. Előadása a Pákolis István városi könyvtár Paksi világjárók sorozatának része volt június 11-én. Olga Urasinova Moszkvából érkezett Paksra 2 évvel ezelőtt, a Rosatom vállalatnál dolgozik és folyékonyan beszél magyarul. Előadásának témája az udmurt nép volt. Én udmurt vagyok, Udmurt köztársaságban, orosz területén születtem, és a magyar nyelvvel úgy kerültem a kapcsolatba, hogy ez a két finnugor nyelv, udmurt és a magyar, és az egyetemen magyarul tanultam kint, ott van egy ilyen lehetőség, hogy egyetemen tanulhassunk, és utána PhD-ztem a magyar témából, és 10 évig dolgoztam a Moszkvai Magyar Nagykövetségen, Kulturális Intézetben, és népszerűsítettem a magyar kultúrát oroszok körében, és nagyon élveztem ezt a munkát. Az előadáson Olga Urasinova betekintést engedett az Ural környékén a Magna Hungária mellett élő félmilliós finnugor nép életébe, szokásaiba. Elárulta azt is, mi a közös a nyelvrokonságon kívül a magyar és az udmurt nép között. Mi egy nagyon békés, szorgalmas nép vagyunk, és ugyanúgy, mint a magyarok, nagyon vendégszeretőek vagyunk, és nagyon sokat énekelünk. Az orosz barátaim mondtak is egyszer egy rendezvény, hogy hát mennyit énekelnek a magyarok és az udmurtok, hogy az oroszok egyáltalán ennyit nem énekelnek az összejöveteleken, amikor család jön össze, vagy a baráti társaság jön össze. Az előadás keretében Olga Urasinova anyanyelvén olvasott fel az érdeklődőknek, akik lapozgathatták a Kisherceg orosz nyelvű változatát is.